Nekem készemű cigányos szól az de nagy Istenem, mely veszedem? Hadd a borát, nem De borát. mely veszedlom? Hadd itt a borát! Hadd vigyál így a mögé. De lássákkal néztek, ne! Én mondtam, halljak meg, hanem hogy vegyék el, mert megszívtam magam. Oda tettem elég, ne! De hol fogok én meghalni? Hol fog az én piros lélet? De hol fog az én piros vérem? Elfog. Jaj, de logosi közkorázból vasárnap. Jaj, de megüzenem, ami mindnek nem várjuk. De megüzenem, ami mindnek nem várjuk. De ringos bölcsét csináljon. De ha meghalok a nagy utcán, vigyetek. Majd az ibolyom kapujába letegyek. Majd eszemeljétek a koporsó földön. Jaj, de hadd hajlajtsa bolykám. Majd az én feleségem megy alól, a szó. Ezen a világon reggel, ha fel kell az estig jár a szájom. Nem, majd felkezd, hogy aludsz. Jaj, de ne haragudj rá.
a drága feleség. Vegye már pörökködítárba, Ha ennek így kell lenni, elmegyek én a kocsmára. Majorban nem tudok hazajönni. Maradj ott. Nem bírom már. Te most a Daki vagy, amikor mentünk ezzel. Te ne kezed a hasamon, már nem bírom. Nézd meg, bírom. Hát én már tényleg nem bírok, már nincs annyi erőm. Azt mondtad, hogy ettől hosszú. De Most azt iszol mondtad, egy hogy kicsi bort és eljössz mi. Ha majd kis... Nem csinálsz, hogy mi Freki, hé. Azt nekem menjünk ezt a Freki, odaadjuk a sert neki, én is ő. Mondom, énekelnek én nótát, énekel, és amikor már ez már csúnyán nézett rá, én már meghaltam a fécsikbe, leízadott. Így csinál. Te ne kezded hasonlóig, bírom? De csak énekelt neki. Nem bírom. Mondom meg Janikő, hogy... Meséld el ott a helyet. Azt egy jó 10 kilós donya. Nyáron, ember, nyáron. Ára, júniusban. Nem bírtál ember a bőrödön pihenni. Éjszakával ott nála a sarkon, van egy budi. Amikor meglátott engem, fel volt a háttatérben. De elment utána slahozta. Hát nem akartam már, nem tudja. Az azt mondja nekem, hozd el, hogy belássam, hogy csuklom meg, azt mondja, lássam meg, úgy itt előttem lássam meg. Hát mondom, tudod, mit csinálunk? Te vagy 2 éves, és mi is bemegyünk az ajtón, te sírjál. Úgy mondom, hogyha nem mondom, szíveszakad és menjen ki az ablakon, ajtón nem számít. Ezt menjünk be, ez úgy is csinált, teszi magát, hogy sírjál, az ablakon. Igaz vagy nem igaz? Most mennyit futtam utána. Hát de előtt is vagy volt hosszú. Mit csak és játszottak egyre? Nincsen neki. Nem emlékszem? Jó, papja! A szíve meghallgat. Hát, bekaptuk a motorba, mert A motorból vizélte, hogy ne engedjem, fogjam, és ezek fettes volt, ugye fentettétek. Jaj, visztek el, csak nézed. Jó, Visztek el. szabad. Halt meg, Én nem hát. elkaptam a városba egyszer. Pálkönyöcskáj rajta menjen, mondom, hogy én nem is csinálok én le. Megállok a hátába és kiszállok. Bună ziua, buletinul. Az első zsebben. Rám még én a kacagságban nem bírtam. Akkor megismert. Kellett kacagjak. A kacagásról megismert. Mondd meg ki vagy. Lugosi vagy. Mondd meg ki vagy. Regény? Melemér én vagyok, bűnnek a fia, eszem-vissza csókol. Hogy vagy? Ezek hogy vannak? Anyád, apád, testvérek, kérdez ezt-azt. Jól vannak nekem, jól vannak. Vagy amit ide kéne is az évek sem. Mert itt van tele. Jól van. Elköszöntem, vélem megcsókolt, de szerintem csókolt. Szép sokáig. Mesélt, hogy mit pacáltunk. Amikor mentünk haza, Zsuzsi néni meghalt. A pár ott volt.